mindenhol. Na, sokszor tűrődök mindenkit, egy kampányra lesz. Játék neve az, hogy Lois Sweet Larry Beth Drem Dri Trice. Ez egy kampány, tehát meg be fogom nektek mutatni a játékot. A Steam-en a játék azt mondja, letölthető demo formájában is, de megvásárolható 34,99 euróért. Az Xbox-osoknak 13.900 forintba kerül, a Nintendo-osoknak 3,99 dollár, és a PlayStation-öseknek pedig 1399 forint augusztus 3-ig. Mutatom nektek a játékot. Játék. Finally, the time has come again. He has awakened. Everyone thought he was gone, forgotten. And many said... El Rey? Who are you talking about? Not that important. Don't let me disturb you. I'm not even here. Just don't pay any attention to me. Now you got me all confused. Egy válaszolni is kell. Tell them who I am. Ah, Elari, the prophesied one, before whom the very alpacas themselves bowed, who saved us from the gringos. I thought you were going to sing about how good I look and how successful I am with the ladies. Fine, fine. Before you became Elari, you were Larry Laugher. Actually, I still am. The man who back in the wild 80s decided to be a virgin no more. Best decision I ever made. The man from whom no woman is safe. You got that right. Hang on. I don't think you're supposed to say that anymore. But it's true, of course, ladies. Tell them where we are. This is without a doubt the most beautiful place on earth. Wonderful Cancom. Nowhere is the sun warmer and the bananas more curved. Long did Cancom suffer under the gringos' yoke. But you, Elari, you set us free. You blew up the gringos' villa. Well, strictly speaking, that was more of an accident. We are free, and a golden future lies before us. Tell them how I got here. That, Elari, is a long story. I have time. Very well. You fell out of time. That's not very nice. No one knows how you got from the 1980s to our time. Oh, that's what you meant. You woke up in a strange laboratory, and at first didn't know you were in the 21st century. But you quickly learned how this modern world works. After all, he had the best teacher. Elefto, you are Larry's anchor to a world long lost. Would anyone like to try my new recipe for craft beer? No. At any rate, Elari, you have not only mastered the pitfalls of the 21st century... Well, mastered would mean that he knew what he was doing, and I don't think it would be fair to say that. I think he's doing all right. Silencio. Larry looked for love in all the wrong places. Elari has fallen deeply in love with Faith, the secret boss of the technology company Prune. She told him to get 90 points on the Timber dating app. Only then would she go out with him. How do you know all that? You weren't even there. Silencio! As always, that went caca. And then, Larry wanted to hack the Prune server to improve his Timber score. That was self-defense. In the process, he disturbed the product presentation. And Prune was brought to the brink of bankruptcy. Yeah, well, oops. Faith had to flee with BJ in tow, the man she had installed as CEO of Prune. But
who was merely her puppet. Nem, mert dumálok. Larry snuck onto their ship and secretly sailed with them to their villa here in beautiful Cancun. Not one word about what happened on that ship. Oh, I thought it was very romantic. Ah, really? I'll admit, now I'm curious. Are you nuts, Lefty? Never mind. Forget I asked. Larry, I was politely going to avoid mentioning Good thing. that you cobbled up the most repulsive sex doll of all time, and that you... We can just imagine the rest. Unfortunately, Finally, Faith revealed her plan. And that BJ was just a puppet. Then, you blew up the villa, driving off the gringos, and saving Cancun. It's a pretty crazy story. De sok ötön van. Tell them about the terrible fate Faith suffered. Ah, beautiful Faith. You were blindly in love with her, and moved heaven and hell to win her love. Well, strictly speaking, she was the one who was chasing me. You followed her here to her villa. Then, you blew up the villa. That was only because of the totally messed up user interface. What did you expect when you press a big red button? Anyway, the moment came where you saved her life, and she, for the first time, felt something approaching affection for you. But then, she was hit by a chunk of rubble. No, by the puck. What? That wasn't a piece of rubble from the villa. That was the puck. What do you mean, puck? I greased a high strike on the pier in New Lost Wages with some lube, and put the puck into orbit when I hit it. And then, all that time later, it fell back to Earth and hit Faith at that exact moment? Exactly. Nobody understood that. Okay, let's just forget about that bit. At any rate, the puck knocked her out, she fell in the boat, and the wind swept her away. And so she disappeared from my life. I'm sure she's dead. Poor Faith. All I have left of her are memories. Could you maybe sing a song about pie? If you do that, I'll delete myself. But I'd like to acknowledge that you were always there for me. You do realize that's what I was programmed to do, don't you? Yeah? But we've been through so much together. We sure have, Larry. Do you know a song about alpacas? Oh, but of course! Oh, Egy szöge is van, sok hogy alpaca, alpaca, everyone calls you llama, master of haulage, tasty as sausage. To wrestle you'd kill, you're yummy when grilled. Why am I all of a sudden hungry? Mi van akkor? Whatever happened to BJ? He wanted to float lefties on the stock exchange, market it as a franchise, and expand internationally. Sounds like a plan. Then Lefty beat him with a paddle and he took off. Oh. I know what happened. So what now? Are you sure you know enough to dive into this adventure? Yes. Now we can get this show on the road. Very well, Elari. Yet there is still one last step remaining to fulfill the prophecy heralding a golden age on Cancun. You must marry the daughter of the most important man on the island. My daughter. I sincerely hope you haven't forgotten, considering we're in the middle of preparations. Maybe it wouldn't be a bad idea if I could talk to her first. Or at least see her? No. The prophecy forbids it. But... She is also the most beautiful woman on the island. Oh, I see. I don't want to be petty about the whole thing then. Then I'll go get ready for a wedding. Yes. Go now, Elari. Marry the most beautiful woman on the island. My daughter. How many women are there on the island anyway? 2. The other one is my mother. Maybe, Fulfill the prophecy and your destiny. Let me leave you with this song. Oh, Elari, Elari, they call you.
Ay, caramba! My guitar! We have to fix it, Larry. Otherwise, I won't be able to sing any songs at your wedding. I'll take care of it. And don't forget that you have to take care of the catering and wear your wedding suit. Igen. Pie. What can I do for you, Larry? There must be some kind of app for wedding preparations. Absolutely. But I'm still busy unzipping that huge file, which means I can't install any new apps right now. I know what unzipping huge things can be like. Oh, just zip it, Larry. That file somebody sent us a few weeks ago, remember? I'll have to decrypt it, but it'll take time. Okay, then let me know when it's done. Larry, I think you're a little confused. Isn't that normal when you're about to commit yourself to something forever? Yes, it is. But let me remind you again. Most már tudok mozogni. I think it's time for you to concentrate on your wedding. Aha, menjek a villához. Ah, Larry, the best and only son-in-law I ever had. Hogy menjek a villához, merre kell? Arra. A lot of the preparations for the wedding have already been made. How do you feel about that, Larry? Are you really ready to make port in the harbor of holy matrimony? If the prophecy demands it. That's a good enough reason for you? Let's just not talk about it. Would you rather talk about how you blew up the villa? All right. I'll never push a big red button again. Where's the ladder leading down to my room again? Biztos. Hát igazad van. Megköszönöm, akik itt írtja meg ilyesmi. Köszönöm. Ez a telefon. Jó vagyok, csak ilyen zaklatok miatt rosszul érzem magam, mert nem tudják abba hagyni. Arra nem lehet elmenni? Nem, mindig visszadok akkor. A létre. Arra se lehet. Aha. Oda nyomtam. Megtehetik, mert zaklató vagy, úgyhogy igazuk is van. Kéne csinálni. Ja, ez csak a menüben. Ez minden menüs dolog, vagy? Ez itt.
hittem, hogy én más csináltam. Belé se tudom. Itt kell valamit csinálni. És mit? Romba tudok lemenni. Ezt meg kéne tudnom megtenni is. Hát. Igen. Dupla click, exit, left. Dupla klikkelni kell. Értem. Oh, What's wrong, Larry? I was just thinking about Faith again. Játék Don't neve az, blame hogy yourself. I do Larry... though. Hogy mondják? Loris, Sweet Larry. Wet Dream Twits. Vagy Twins, vagy hogy mondják ki, nem tudom. Jet. Az igen, mi ez? Kalitka van itt. Gyerd már. Mentem az a kócsot kell majd megkeresni. That's Fate's underwear, which was strewn all over the island in the explosion. I collected all of them. So, can I give them back to Faith as soon as possible? Nekem is tetszik, If hogy she's a still játék, és alive, sose I próbáltam should az at least előző light a részébe se candle for játszottam meg. her. Actually, Megkaptam, azt everything I need játszok should vele. be here in this room. A spacebar, megnézzük a space-et. Ezért. Mi az? A space megnyomom és akkor... Mi az is? Space megnyomom és akkor ott egy lufi jelenik meg ott a gyertyára, vagy mi az? I'm taking these. It might get dark. Azért mert föl kellett azt venni. Bornel és a Bornaldamnak köszönöm a követést. Az ne érdekeljen téged, inkább a felelősségre vonás érdekeljen, és ennyit tudok mondani. És tudod, hogy a törvénykönyvben benne van, hogy ez büntetik. Nem kellett volna ezt csinálnod. Nem tudok mit csinálni, ez a te bajod lesz. Én megtettem, amit kellett. Az volt a kötelességem, hogy másokat se tudjál zaklatni ebben, meg minden. Úgyhogy a többi már a te bajod. Én nem tudok mást mondani. És akármit most csinálhatsz, akkor se bújsz ki a felelősség alól, amit most kapni fogsz majd. Én tudok mondani. Nem fogok erről semmi jogi dolgot elmondani. Keresd rá, meg tudod nézni te is. Hogy mit követtél el. De nem fogok veszekedni. Hát nem is fogok. Nem érdekel a sértegetésed, és azt érdekel, hogy miket írkálsz be, úgyhogy nem is érdekel. Mert azt mondták nekem, hogy ne vegyek róla tudomást, ne beszéljek veled. Én tudok mondani. Annyit tudok mondani, hát, hogy mész oda, hova tartozik az ilyen ember, oda megy majd. Ennyit tudok mondani. És tudod, hogy hova tartozik az ilyen ember. Úgyhogy... Azt hiszed, hogy meg tudod úszni, pedig nem. Az most már saját magad dolga. Nem olyan emberrel kellett volna kikezdened, aki tényleg megteszi a dolgokat, amit muszáj. Hogy más közösségnek ne ártsál, és nehogy árts másnak se. Ezt mondom. Nem érdekel, mi volt a kérdésed, nem érdekel. Nem érdekel, úgyhogy... Én ennyit tudok mondani, és bármilyen néven bejöhetsz, és telefonon se zaklassál, mert az is zaklatásnak számít, úgyhogy hiába hívogatsz a telefonszámon. Én nem járultam hozzá, hogy másnak megad, és te se, hogy megszerezd tőlem. Pedig nem is mondtam neked. És mégis erőszakkal megszerezted. És ez is benne van a törvénykönyvben.
Úgyhogy kapod a dolgokat, amit neked muszáj megkapnod ezekért a dolgokért. Most mit csináljak én ebben? Jó, nem figyelek oda, csak elmondtam neki, amit tudnia kell. Én csak ezt a gyertyát valahol le kell tenni. Hát is nem a zárba. Nem tudom, a gyertyát azt mondja, rakjam valahova. Nem tudom, hova kéne rakni. Na te úgy néző vagy? Jó van. De nem vagy úgy néző, mert tudom, hogy te vagy Pózonka, a BR Eni Ádám, mert a körömben akkor nem majd kérdezte volna azt a tapu. Akármilyen néven bejöhetsz, én akkor sem érdekel engem. Így sem bejött más néven. És ezt csinálja folyamatosan, és a telefonszámon is hívogat, pedig ahhoz sincs joga. És nem is volt joga, hogy megszerezze. Szörnyű, ez lakat van. Ez a kérdőjel nem tudom mi. Van több a gyertyával kell csinálni. First of all, I have to light it. Igen, csupa kéne ahhoz, hogy meggyújtsam. De ez hol lehet? Meg kéne keresni. Hol? Meg valami gomb van. Azt, hogy kedvesen bejön és más nyelvbe jön, más valamiket mondogatni. Semmi köze hozzá, hogy én mit csináltam ma. Nem tudom, mit kéne csinálni. Hát, amit megérdemel, azt megkapni. Én nekem is ezt mondta, hogy amit megkaptam, azt megérdemeltem. És ugyanezt tudom neki mondani. Hát nem tudom, mit kéne csinálni most. Ő sem tudok menni vissza. Jaj, ide semmi sem történik. De le kéne ezt raknom tényleg valahol. Én erről akkor is az a izem, akkor nem kéne. Hol kéne leraknom azt? Az Gergő. Nem hagytak békén, bejött, és sajnos a telefonszámot felhasználta, és hívogatni kezdett Jancsitát. Én megtettem, amit kellett, és akkor majd megy a dolog tovább, jó? Majd szólni fogok, hogy áll majd a ajánlás. És ha kellett, akkor majd szólok, jó Jancsi? Jancsi is bejött más név, most nem a Jancsi, hanem a Bardi bejött más néven. De nem aztán változgathatja a nevét. Mit mondtak apuka? Emlékszel, hogy mondtak, hogy arctalanságba bolykoloznak, névtelenségbe, és zaklatják az embert, de azt hiszik, hogy ebben megúszszák a dolgot, de mégsem. A nyomozó mondta. Hogy csináljam? És ezek gyávák. Tehát azt jelenti, hogy ilyen elmeháborodtak mondták őket, tehát gyógyósak és gyávák, akik ezt csinálják. Egyszerűen nem tudnak odállni eled is és szóban megmondani, amit gondolnak rólad. Egyszerűen így intézik el a dolgot. De névtelen vagy, és arctalan, tehát az azt jelenti, hogy gyáva és gyogyós vagy, igen. A nyomozó mondta ottan, tehát hogy ne foglalkozzak veletek, el fognak titeket kapni, ennyit tudok mondani. Kaptok nem tudom mennyi évet, az ennyi. Már több fölöstöket, hogy ott mit csináltok. Majd dobóharc. Nem tudok mit csinálni. Dobóharc a WC-be. Kiharcoltátok tőlem.
zaklattok még a telefonon is. Szóval Úgyhogy hagyjatok most békén. Ennyit tudok mondani. Nincs valami. Itt ez. Ez nem tudok sem csinálni a játékást, amúgy mit kéne csinálni. Hát de nincs meg a kulcsot se látom, hát rányomok mindenre, de semmi nem történik. Nincs. Virág van, meg mit tudom én. Majd egyszer rájövök szerintem. Nyugodtan írják bármit, ez mind bizonyíték és felhasználható. Úgyhogy nyugodtan írjad, ez megmarad nekem és és ezt mondták, hogy ne szóljak semmit hozzátok, bármit amit beírtok, az felhasználhatok. Ennyit tudok mondani. Gyogyósakkal nem kell szólni. Hát gyogyósokkal nem kell szólbálni az ilyen neveletlen emberekkel, akik zaklatók, meg minden. Néznek nincs életük. Gyogyóba jár. Persze. Na, ezt szerintem abba vagyom, akkor nem tudom megfejteni, hogy mit kéne itt csinálnom. Nem értem a játékot. Szerintem váltok egy másik játékra. Akárhány néven jön be, akkor is meg tudják találni, tehát. Teljesen mindegy hány neve van. Itt kérek a gyertyát, de semmi sem történik. Jó, nem mondok. Azt betartom, hogy egy nyomozó mondott, és ennyi. Na szerintem azt abban vagyom, mert nem értem a játékot, de komolyan nem értem, mit kéne csinálni. Próbáltam a gyertyát. Ah, there it is. First of all, I have to light it. Igen, annyit mondta, hogy abban lehet világítani. A gyertyán lehet világítani, igen, és mit csináljuk én most vele? Ott van fönt a gyertya. Mi itt valahol föl kéne raknom a gyertyát? De hova? Ez amit nem értek. Innen vette el, de... Itt semmi. Ó, még egyszer megint eltüntettem még. Gyertya helyére klikkeljek. Nem történik semmi. Meg egyszer próbáljuk, hogy... A gyertyát szerintem ott nem kéne kicserélni, mert az alapban ott van. Apa. Semmi. Vannak jó a játék, csak nem értem, hogy mit kéne csinálni. Itt az a baj inkább. That's fine, just the way it is. Hát van valami. Fire. Man's best friend. Ott egy gyufa, amit kerestem. And harmless in the right hands. Találtam, hogy egy gyufát. Nem tudtam, hogy hol van. Akkor szerintem meg kell gyújtani. Nem gyújtod meg? Ezt kéne meggyújtani? Akkor a másikat. Várjál csak. Megnyomjuk, ezt megnyomjuk. Well, it's burning. Egyben Now rakta I kettőt. have to put it on top of the altar. Ezt kellett egyben rakjam. Mi a zsebébe meggyújtotta, vagy mi? Itt visszarakta. Nézzük. Hát tényleg meg van gyújtva a gyertya. Ha nézd már. És ezt hova kéne letenni? Oda? Aha. Oh, Faith. I wish you were here. Elgondolkodtat egy játék. Okay, time Yep. to get going.
I still have a lot to prepare for the wedding. Wait. What? I still have to check your progress in the sensitivity class today. Does it have to be now? You said yourself that you wanted to know more about how to properly interact with other people in the 21st century. I've already learned a lot. But not enough. Okay, fine. So, how many genders are there? Enough for everyone. I've almost had enough myself. So how many are there then? The correct answer is gender is diverse. Okay, if you're too lazy to count. Next question. Your best friend confides that he is suffering from depression. What do you advise him to do? Drink a good whiskey. I'm gonna need one of those myself soon. And that's what you would do yourself? No, of course not. That's reassuring. First, I get myself a whiskey. Then find a woman. Enough already. Why do I even ask? The last question. For now, a colleague at work makes a sexist joke during lunch. How do you react? Exactly what joke? A woman goes to the... Ugh. I mean, it doesn't matter. I've had enough. Did I pass? Let me put it this way. The 21st century isn't done with you yet. Things used to be easier. Things didn't used to be easier. You were just more naive. But at least back then you could say what you thought. And just what do you think you've been doing here the whole time? Are you done unzipping that file yet? I need a wedding app. The encryption is proving hard to crack. It seems to contain some important data. Some kind of secret. You haven't really been working properly ever since Faith stopped being the boss at Prune either. That's not true. I wonder what's happened at the company since then. Hogy néz ki az? Többire hasonlítod az épület, nem mondom ki, de arra hasonlít. Hello? So, you're Nari. Yes? You know who I am, baby. Yes. Jó, Mr. szevasz addig is. Wang. Nice to meet you. Uh-oh, we don't have any time for pleasantries. This Nari is not the Prune that used to be. The Bill Jobs and Faith Prune. This is my Prune now. Yes? You're still working on the Cougar update for our Pythons. I want you to release it immediately because I have other work for you. But... No buts. We have a bigger, more important project ahead of us. Miss Faith was working on a revolutionary software project, a self-learning algorithm. I need it for a product that will truly immortalize Prune. One that will make even Pythons obsolete. She hinted that she'd cracked the algorithm, but I never saw it. I'm under pressure, Nari. Understand? Well... That algorithm is sexy. We have to get it. Get it, sweet cheeks? I'll just get back to work. As of right now, you are the technical director here at Prune. If we can't find Faith's algorithm, our technicians will have to develop one themselves. Like yesterday. You have a free hand and unlimited resources. Do whatever you want with me. Thanks? Nari, Yes? I can't find the switch for the secret back room. I have no idea what you're talking about. There has to be something like that somewhere around here. A room with a heart-shaped bed that spins. With a back entrance for anyone I invite. I'll check up on that directly with the, property manager. And I'll get the Cougar update rolled out. In my old office, all I had to do was press a button under my desk and poof, there it was. That was nice. By the time I'm done with Prune, I'll have that here too. Nekem nincs meg a Newden, majd meg fogom benni Jancsi. By the way, Larry, if you want to remember certain things that you can't take with you, you can take photos of them instead. Very funny. Do I look like I have a camera on me? I have a camera. You? What do you think that hole on the back is for? Well, Igen, a játékra figyelek, bocs. so you can photograph everything? Yes. And then show it to you as if you were carrying it with you. How practical. You could have told me that earlier. Oh,
I could use it to take a picture of something pretty specific, but you need a wide-angle lens for something that size. I have... yes, Larry. I have to say, it's too bad I don't have one of those. Phew. Oh, I'm sure it'll work anyway. Larry, no! Ja, mit csinál? Tudom. Nem tudom, valami csörömpelé, vagy mit tudom, mit csinál ez a karakter. Done now? Yeah. Thanks for asking. But you might just want to take pictures of things that might be useful later. Jó van. Aha. Bocsánat. Ja, már föl lehet menni. Kétszer kell rányomni. Nem tudsz. Nem tud fölmenni. Más kell még itt csinálni. Mit kéne itt csinálnom most? Ja, tényleg az öltén kell. El kell fényképezni az öltényt, azt ennyi. My head's starting to spin, Pi. Isn't there some way I can keep better track of everything I have to do? I'm glad you asked. I installed a to-do app for you. Can't I have that timber thing again? We decided to uninstall that app as part of your sensitivity training, for your own good. That was a stupid idea. Anyway, the app lists everything you still need to do for the wedding. Most abbaljam a live-ot, és akkor beszélhetünk egy pár percet, jó? And you'll be there to check off everything that's done? Of course. Whenever you finish any of your outstanding tasks, I'll show you. Ez most mi? Ebben mit kéne nekem csinálni? That won't help. Better not. Ezt hova kéne rakni? Those two things won't work together. That's fine, just the way it is. Nem. Szerintem a fákjára, nem? Na. That won't help. Ebbe Better bele? not. Those two things won't work together. Or nem. That's fine, just the way it is. Much as I would love to have a lot of Fate's underwear with me all the time, that's too much. Jó. De mostan nem még, mert mindjárt állítom, jó? És akkor rendesen beszéljünk, jó? I think I'm sensitive enough at the moment. Rendesen. Tehát live-on kívül, jó? This is where I Thank you. document my progress in my sensitivity training. Tudok menni? Fel tudom. Kíváncsiak még mi történik itt, aztán hagyom. Hola! Hello. I still have A a few szöveg végén megy questions about Jancsi, és the akkor wedding. beszélünk Yes. live-on kívül, jó? Úgyhogy beállítom. What else do I still have to do? Well, I need to be Hey, able to kid, play a let's song get at him the to- wedding, Manus to stop but by you. one of the guitar strings is broken. All of the guests need to be fed. You must wear your finest wedding suit. When all this has been done, we will celebrate a wedding. What else do I Yeah, still that's have my to do? Well, I need to be able to play a song at the wedding, but one of the guitar strings is broken. All of the guests need to be fed. You must wear your finest wedding suit. When all this has been done, we will celebrate a wedding. Ami kék arra nem kér rá. Can I at least talk to your daughter once before the wedding? No, that is strictly forbidden. Why? Because it's, bad luck. For whom? How many women got lucky by talking to you? So, why don't we talk about something else?
What does a wedding have to do with the prophecy? It's all in the old scriptures. They are very complicated. It takes years of work to understand them. Oh, I was just curious. It's not like you're setting your daughter up with me just because the opportunity presented itself. Because of American citizenship or anything. No. Oh, of course not. Maradt még 3. Couldn't we just enter a cohabitation agreement? Oh, no. That just causes confusion with the tax classes. Ez gyors volt. Any tips for the wedding night? Ha, semmi Is she válasz. the athletic type? Does she already know all the tricks, or will I have to explain some of them to her? Nem válaszol. Why aren't you talking? Why are you still talking? Utolsó. Enough about the wedding. Still mad at the gringos? So mad! Except with you, of course, Elari. But as my son-in-law, you'll be one of us anyway, not some gringo. I didn't even feel gringo-y anymore. I forgot what happened there at the end. Again. Then I'll sum it up for you. Again, by some mysterious means, you were transported from the 1980s to our time. You fell in love with the boss of the technology company Prune and tried to win her favor by earning enough points in the Timber dating app. You drove the company to the brink of ruin and followed Faith here. Then, you blew up Faith's villa, and the explosion blew her out to sea on a ship. She's been missing and presumed dead ever since. The way you tell it, I come off way too bad. You don't even want to know what you got up to in a parallel universe. Igen. Muszáj apuka végigmenni ezen a folyamaton, mert addig fogják csinálni, és nem tetszik nekik. És pont most kapcsolták le nekem. Láttam. Van két ilyen izé. Láttam, hogy mit csinálnak. Velem vannak mászva nekem a live szoftverembe is. Mondd be, hogy kik azok. Látod, izém. Na szóval, aki csinálja nekem a Pózna és a Barni, az most nagyon megföljárni. Hiába másztok bele nekem a multi-stream szoftverembe, és állítsátok le a live-ot, ebben nem értek el semmit. Majd én fogok röhögni a végén. Tudjátok? Nyugodtan. Csináljátok. Minden felvételem van, ezt is vette nekem, hogy magától lát, és látja a gépem, hogy belépett valamelyik költök, a profilomba belépett, és nekem jelezte a gép. Nyugodtan. Ez is felhasználható. Nyugodtan csináljátok, ezt is fel tudom használni. És nekem kijelezte, hogy kilépett be. Úgyhogy hagyjuk. Azért a nézőknek elmondom, hogy Louis and Sweet Louis Well Dream Twince a játék neve. Megvásárolta a Steam-en 34,99 eurójé. Demoformában ki tudjátok próbálni a Steam-en. Xbox-osoknak 13.900 forintba kerül. A Nintendo-osoknak 3,99 dollárba. A PlayStation-ösöknek 1399 forintba kerül a PlayStation Store-ban. Azt hiszik, hogy nem látom, hogy mit csinálnak. Azt hiszik, hogy nem látom. Nyugodtan csináljátok. Nyugodtan. És ez azt bizonyítja, hogy amit mondtatok a egyéb dolgokról, abba is belemásztatok, úgyhogy nyugodtan. Nyugodtan. Ennyit tudok mondani, hogy itt gyógyósok vagytok, és gyávák, és arctalanok, mint mondta a nyomozó, és névtelenek. Úgyhogy ebbe burkoloztok bele, hogy nem mertek kiállni magatokért sehogy. Csak így ezt tudjátok csinálni neten mással. Úgyhogy szerintem szívességet teszek másoknak is, hogyha oda kerültek, ahova való az ilyen ember. Vagy emberek. Ennyit tudok mondani.
Bocs, Jancsi, a Nightbotot azért raktam csak be, mert hogy a szitkozódás kiszedje meg a spammeléseket. Csak hogy tudja minden ember, nem én állítottam a live-omat nemrég, hanem magától ők belemásztak a profilomba, a livestream profilomba, és leállították. És láttam, hogy mindkettő volt, tehát egyszer az egyik csinálja, egyszer meg a másik. A pózokkal meg Úgyhogy hagyjuk a mellébeszélést. Ezt is féltem aztán jelenetek, úgyhogy nyugodtan. Mindent, amit csináltok, az mind megvan. Tudom, nem mondok semmit, de akkor is. Hogy kapják meg, amit meg. Hát ilyenek meg kell, hogy kapják, amit megérdemelnek. Miért csinálják ezt? Na, és akkor ennyi volt a live, és akkor jövök majd ma, lehet egy másik live-val is, nem meglátjuk még, jó? Jancsi, jövök azonnal mindjárt egy ilyen 3 perc, és akkor felhívlak Messengeren, jó? Látod, hogy mikre képesek ők, és mi mindent csinálnak, amit nem szabadna.